És ha ti is segítetek, akkor hamarabb készen leszünk. És mikor hozza Jézuska az ajándékot? Este, mikor a csillagszóró szikrákat szór, és megszólal a csengettyű. Mi ez a finom illat? Milyen sütit süt? Amit mindig szoktam ilyenkor, diós és mákos beiglit. Segítsetek megkötni a masnit! Mamika, te is számoltad gyermekkorodban a napokat karácsonyán? Persze. Én is izgatottan vártam ezt a varázslatos ünnepet, hiszen ez a legboldogabb ünnep az egész évben, mely a szeretetről és a családról szól. Mama, minden országban ma van karácsony? Nagyon sok helyen ünneplik. Évente több, mint 400 millió ember ünnepli a karácsonyt szerte a világon. Mindenhol így ünnepelnek, mint nálunk? Nem. Országonként máshogyan ünneplik a karácsonyt. Különbözőek az ünnepi ételek, karácsonyi hagyományok és szokások. És a Mikulásnak is többféle neve van. Gyertek, üljetek le körém! Mesélek nektek arról, máshol hogyan ünnepelnek. Képzeljétek el, Oroszországban teljesen más az ünnep. Az ajándékozás nem decemberben történik, hanem január 1-én, de ugyanúgy feldíszített karácsonyfalak. Ők más naptárt használnak, ezért a karácsony későbbre esik, mint Európában. A kék vagy piros ruhájú szánon közlekedő fagyapó hozza az ajándékot, és segítője hópenyecske. De fura! Németországban karácsonykor feldíszítik a házakat. Az ablakokban színes gyertyaégőket, színes képeket szerelnek, amelyek mesés hangulatúak a téli éjszakában. Weihnachtmann, vagyis a karácsonyapót teszi a fenyőfa alá a csomagokat. Karácsonyfát mindenhol díszítenek, hiszen ez a szokás éppen Németországból terjedt el a 19. században az egész világon. A gyerekek, ahogy közületek is sokan, ajándéklistát készítenek rajzokkal díszítve, és éjszakára kiteszik az ablakpárkányra cukornehezékkel a tetején, hogy a karácsonyapó megtalálja. Németországban nagy hagyománya van a színes égőkkel kivilágított karácsonyi vásároknak is. De tudjátok mi? Van még időnk az ajándékbontásig. Addig ti is keressetek érdekességeket a karácsonyról. Olyan sok szép könyv van a könyvespoltotokon, és azokat a modern nyomogatós eszközöket is használhatják. A falat mindenféle titokzatos dobozok.
tegye az ajándékokat. A télapúnak a mise előtt sört, viszkit és rétest, a rénszarvasoknak pedig egy csokor sárgalépát készítenek ki az ajtó elé. És csak december 25-én bontják ki az ajándékokat. December 26-án pedig az emberek nagy többsége lóversenyre megy. Én is találtam valami érdekeset. Angliában Father Christmas-re, karácsonyapóra várnak a gyerekek. Ő egyébként rénszarvas szánon érkezik ide hazájából, Finnországból, ahol az év többi részében lakik. A brit mesék szerint a télapó, aki földigérő piros köpenyeget visel, a kéményen keresztül érkezik a kandallóba, az ajándékot pedig a kandallópárkányra akasztott, hosszú szárú zoknikba rejti el. A legenda szerint egyszer ugyanis a télapó, miközben a kéményben ereszkedett lefelé, elejtett egy pár aranyérmét, amelyek a kandallón száradó zoknikba estek. A gyerekek levelet is írnak neki, amit nem adnak postára, hanem bedobnak a kandallóba, hogy a felszálló fülkből olvassa ki a télapó a kívánságaikat. Karácsonyi különlegesség a mazsolás puding, amiben kis ajándékot is szoktak rejteni, és aki megtalálja, annak szerencséje lesz. De karácsonyi étel még a sült pulyka, gyümölcsös pite is. Nagyobb partikon puncsot is kínálnak a vendégeknek. Anglia divatot is teremtett, mert itt kezdtek karácsonykor fagyöngyöt függeszteni az ajtó fölé. Aki pedig alatt áll, azt meg szabad csókolni. Figyeljetek! A neten azt írják, hogy a déli féltekén nyárra esik a karácsony ünnepe. Így Ausztráliában és Új-Zélandon a karácsonyi vacsorát a kertben fogyasztják el. A tengerparta mennek fürdeni, piknikezni és krikettet játszani. Sőt, képzeljétek, hideg sonkát és sört fogyasztanak. Sőt, a gyerekeknek ebben az időben van a nyári vakáció is. És karácsonyfájuk van? Igen, ők is díszítenek karácsonyfát, de az többnyire műfenyő, hiszen ott az igazi elszáradna. A Mikulás szárnyát pedig 8 fehér kenguru húzza. Svédországban a karácsony gyakorlatilag már december 13-án, Luca napján kezdődik. Ilyenkor a lányok fehérbe öltöznek, és egy 7 gyertyás koszorúval a fejükön viszik szüleinknek ágyba a reggelit. Szenteste a családi vacsora előtt pedig szaunáznak. Az ünnepi menü hering és barnaba, almával párolt vörös káposzta, húsgombócok, valamint fűszeres sütemények. Fontos a mazsolás tejszínes rizskása is, amivel meg kell kínálni az istállóban lévő házi manót is, mert ez a kedvence. Ha ízlik neki, jövőre is vigyáz a házra, az állatokra, a termésre. A jó gyerekeknek a Mikulás helyett Tomte egy manó osztja szét az ajándékot, és a házpadlója alól jön elő. Elterjedt szokás a julkap. Az ajándékot sok rétegben borítják be csomagolóanyaggal, és minél tovább tart kibontani, annál jobb lesz a julka. Izlandon a karácsony izlandi nyelven jól, ami a Jólesveinárnak nevezett manóktól ered. A legenda szerint itt 13 manócska rendszeresen megtréfálta az embereket. Hogy mit csináltak? Már a nevük is elárulja. Fakanálnyaló, ajtócsapkodó, lábos kikaparó. De télapó ráncba szedte őket. És azóta szorgosan készítik az ajándékokat a gyerekeknek. A gyerekek már december elején kiteszik a cipőiket. Ám csak karácsonykor nézhetik meg, hogy mit kaptak. Aki azonban rossz volt, csak krumplit kap. És én még azt is olvastam, hogy Ukrajnában jégapó 3 rénszarvast húzta szánon hozzá az ajándékot. Vele van hópehelylány is, aki ezüst, kék, szörmedíszítéses ruhát, fején pedig koronaformájú hópehelyet visel. Amerikában pedig már minden karácsony előtt feldíszítenek. Mire eljön a nagy nap, égők milliárdjainak fényében úszik szinte az egész ország. A házakat karácsonyi dalosok járják, apró pénzt vagy kisebb ajándékokat gyűjtve. Ide is rénszarvas szánon érkezik Santa Claus a gyerekekhez.
Amivel ilyenkor körbeutazhatnak a városon a gyerekek, énekelgetve. Én meg megnézném az olaszországi jó boszorkányt. Hit? Az olasz gyerekek nem ismerik a Mikulást. Ő hozzájuk egy Strega Bufana nevű jóboszian sekünyéren. A jóknak ajándékot hoz, a rosszaknak pedig a virgás helyett a széndarabot hoz. És mi van Finnországgal, ahol állítólag az igazi Mikulás lakik? Őt már ismerem, Jolo Pukkinak hívják. Igen, igen, a Mikulás saját irodájában válogatja ki a világ minden tájáról érkező leveleket, utána számon indul a gyerekekhez.
szép ruhátokra. Addig még megeszitek, mesélek nektek arról, amikor kisgyerek voltam, hogyan ünnepeltük a karácsonyt. A néphagyomány szerint a karácsonyi asztal fontos szerepet játszott az ünnepkor. A megterített asztalra gabonamagvakat helyeztek, hogy bőtermés legyen. Az asztal alá szalmát tettek, annak emlékére, hogy a kis Jézus jászolban született. Azt a szalmát pedig később a jószág alá tették, hogy egészséges legyen. Régebben még mi is jártunk betlehemezni, ami a legelterjedtebb karácsonyi szokások közé tartozott. Azt pedig már biztos ti is tudjátok, hogy a keresztény világ karácsonykor ünnepli Jézus Krisztus születését. Ezen a napon igyekszünk együtt lenni a családunkkal, hogy a szeretet és összetartozás közös örömét érezzük, ami azonban nem ismer határokat. Magunk és mások boldogságára. Úgy vágyunk élni a jó szóra, a simogatásra, átmelegít bennünket egyetlen gyertyalángja. Rájöttél-e már, hogy a karácsonyfád alatt mi kézzel nem fogható érték, csak az marad. Ha van szívedben ortható nyugalom és béke, átjárja majd lelked a szeretet. Gyűjtöttél-e olyat, mi nem fogy és nem kopik, minél inkább osztod, egyre gyarapodik. Kedves, tiszta ünnep, nincs nálad áldottabb ünnep. Az úzmarás fenyőkről egy hópelyhes dallam, lelketekre hújjon, szerető szóra. Ha a fenyők ne állának fény egyenruhában, akkor is tudnád, hogy karácsony este van. Karácsony, te legyél az az egy nap a küzdelmes évben, mikor csak szeretünk a fenyő tövében. Mintha az a sok szív, mint egy nagy szív volna, együtt, egymásért, egymásra halálna. Fényfüggöny tereget ma is minden házra, fényeit a szeretet lobbantja lángra. Egy hihető zsesztendő körbeszállt veled, számtalan jó és rosszat tartogatott neked. Töltse be a termékeit.